László Szilvia, Tarisznyába való vers. Lehet szegény, aki gazdag, lehet gazdag, aki szegény, de csak az számít, hogy milyen kincsül bent a szíved rejtekén. Ha megtanulsz mosolyogni, észreveszed, ami szép, és rádöbbensz majd, amit te adsz, mások azt nyújtják feléd. Gyűjts magadnak igaz gyöngyöt, rakj el minden szép mesét, ne hagyd, hogy a kedved roncsa, buta bántó, rossz beszéd. Ülj le néhány gondolattal, hallgass, hogyan hegedül, mert ha veled van a szíved, soha nem vagy egyedül. Kedves ballagó, 8. osztályosok! Június van, tanév vége, s nektek ballagó diákoknak a búcsúzás ideje. Búcsúzás az évekig otthont adó iskolától, tanáraitoktól, diáktársaitoktól, és búcsú Lippótól is. Útra valóul Ibsen szavait ajánlom figyelmetekbe. Gyönyörű, ha valaki maga előtt célt lát, s azt meg is valósítja tűzön, vizen át. Kedves diáktársaim, átadjuk ezt a zászlót, őrizzétek becsülettel. Átvesszük a zászlót, megőrizzük becsülettel. Isten felett, Isten felett, kedves iskolám!
Kedves tanáraink! Félszegen és mégis büszkén állunk itt Önök előtt. Nem csak ruhánk, szívünk is ünneplőbe öltözött ma. Visszavonhatatlanul itt a búcsúzás ideje. Ma utoljára szólt nekünk iskolánk csengője. Utoljára jártuk végig azokat a termeket, ahol az öröm s a bánat perceit éltük át több éven keresztül. Megcsináltuk, célba értünk. Nekünk most már menni, indulni kell. De előtte Juhász Zula szavaival búcsúzom. Lehet, hogy gyenge még a hangunk, lehet, hogy léptünk még bizonytalan, de indulunk. A szépet, a jót akarjuk, és érezzük, hogy hitünknek szárnya van. Van hely, hol minden kicsi széken nevet völtem egykoron, s tipegő léptem kügyögésem, mosolyt rajzolt az arcokon. Van ház, hová tartozom, más otthonba sose térek, bármely családhoz minden házba, csak mint idegen, úgy lépek. Valakiket, a szüleimet eléggé meg nem áthatom, valakinek, ha százszor élek, adósságom le nem rúghatom. Egy hang, ahol nem szólom egy más, szememben néz olyan csodás. Gyermekem, most már csak értem, csak is érted élek. Rád a gyermekem, vigyázunk rád, míg élünk én és súlyát. Minden mi szép, azt megkapod csak két. Ha valami bán, csak szól, s mi ott leszünk veled. Ne engedjük el a két kezed, félelem nem kell sosem.